szerint 15-16 órát dolgozott naponta, tehát egész nyitva volt a szeme, mint nyitott szemmel aludt át, tehát dolgozta magát ahhoz, hogy ezt végre el tudjuk indítani. Úgyhogy köszönjük meg Joshnak azt, hogy egy ilyen kemény munkával és dedikált elkötelezettséggel dolgozott azon, hogy el tudjuk indítani ezt a platformot. Nem tudom, hogy tudsz ennyi dolgot egyszerre kezelni. Nagyon-nagyon hálás vagyunk Matthew Taylornek, hogy eljött és a vezetés, és meghallgatta, hogy mit szeretnénk. És köszönjük az összes vezetőnek, aki itt van. Biztos vagyok benne, hogy tűzbe fogtok jönni ettől a kórtól. Ez az új írát, ez az új időszakot jelenti számunkra. Ez nem csak egy általános webinár. That are going to be implemented into our ecosystem that's just going to allow every single egy olyan ekoszisztémát fogunk bevezetni, ami mindenki számára lehetővé fogja tenni, akkor is, hogyha új, akkor is, hogyha már régóta elfogyott, lesz egy arany lehetőség, hogy elérjed a céljaidat, amit csak akarsz a network marketing iparágban. Like the chess move we're going to announce on this call today is going to put our company here on this webinar. Mindenki, aki itt van ezen a webináron, olyan lehetőséget fog neked adni, as we go over the next decade. You have to imagine a legnagyobb növekedést tud bemutatni, ami a következő évtizedet meg fogja hasonlítani, meg fogja határozni. Nagyon boldogok és hálásak vagyunk, hogy ezt hozzá minket segíteni ahhoz, hogy mindannyian szárnyalni tudjuk. What are you going to do with the information you hear? Először is gondolj át, miközben, mielőtt elindulunk, hogy mit fogsz kezdeni ezzel az információval. Ez az életedet jobbá fogja tenni, vagy a csapatod életét fogja jobbá tenni, vagy a vásárlóid életét? So important for you guys to understand that this is your time. Nagyon fontos, hogy lássad azt, hogy a csapatodból ki az, aki többet akar. Stayed patient, trusted the process, and had the vision. Mindenki hálás lesz ezért, akinek türelme volt, és kiválta. Itt vagyunk, mert több mint 2000 gyönyörű lélek ezen a kólon. I remember hearing this story when I was much younger. Emlékszem, amikor ezt a történetet hallottam. Nem értettem még akkor. Elephants are some of the largest creatures in the world. Az elefántokról, ezek a legnagyobb állatok a világon. De hogyha az elefánt nem szabadon születik, hanem fogságban, akkor ott van a nyakába tesznek egy kötelet, és egy kis oszlophoz kikötik. It can't move left, right, or center. It can nem only nagyon tud jobbra-balra menni, csak körbe tud haladni. That's just és like annyi all of us. megvan a lehetőség, korlátozva ez, hogy mindig tud mozogni. És az, amikor fel, akkor is egy dobozban fogja tartani, hogy nem lép ki a lehetőségből. And become one of the largest creatures. Hiába nő ez az elefánt, és a legnagyobb élőlényé vállal a Földön, ugyanúgy ott érzi a nyakán a kötelet, és csak ugyanazokat a köröket futja. Először nem hallottam, amikor fiatalabb voltam, nem értettem ezt a történetet. És utána rájöttem, hogy én voltam ez az elefánt. So that I can move outside that circle. Csak egy picit kell megerőltetnem magamat, és már is ki tudok lépni ebből a körből. Olyan gyorsan és olyan messze tudok futni, amelyen messze csak akarok. Ez a lánc, vagy ez a kötél, ezek számára csináljuk. Azt szeretném, hogy ez az információ, amit hallasz, az veled együtt rezegjen. Because the checks that you want, mit tudsz te ebből kihozni, mit tudsz te ezzel kezdeni. Is completely up to you. Mert bármi, amit ezen a földön akarsz csinálni, vagy amit el fogsz érni, az csak tőled függ.
that I és én partnered annyira with this company lelkes 13 months vagyok, ago. Matthew Thayer reached out és to me in the 13 speaker for hónapja vagyok over a itt a year cégnél. to get me Meti to cégnél partner with egy Akashic. éven So I'm so keresztül beszélt grateful nekem az to partner in him. Akasexről. I Annyira trusted Josh hálás as vagyok, labor, hogy and bíztam here we are benne, today. bíztam a One Joshban, of és the main reasons why I eljutottunk love idáig. working with these guys is they're the hardest working people in every Ezek a room we walk into. legkeményebben And for the dolgozó hardest emberek, people in akiket every csak room they walk láttam. into, guess what I am? I'm going to be the third hardest Én working azt person in the határoztam, room. hogy én See, I'm going to surround leszek a myself, harmadik. right? Én leszek a You harmadik, aki a guys, legtöbbet és every single person legkeményebben on this webinar, dolgozik. you have the right people around you Tudod, a for us to legjobb go be emberek our vannak most körülötted, successful. hogy itt vagy So ezen a guys, I'm going to bring webináron. up our first speaker to Szeretném crush az this call első for us, to make it incredible. prezentálunkat Now guys, bemutatni we have most. many updates on this call. So Nagyon it's not sok like, hír when we're lesz done ebben a talking about Zeus, callban. you just hop off. There's many updates on this call Sok-sok-sok-sok in both the hír back lesz office, ebben the a big Zoom-ban, surprise a change to the web call, my affiliation irodában up lesz there. egy So nagy you guys do meglepetés, not want to hop off változás. this call until it's finished. És So what I'm tehát going to ne do now is szállj I'm ki going to bring ebből up a our first callból speaker. egészen addig, ameddig And again, this is nincs one of the, vége. Robert Hollis was saying this before we started this webinar. He's the Elon Musk of the network marketing industry. And I Robert couldn't Hollis agree more. mondta most, One of the most mielőtt dynamic elkezdtük ezt minds in the a network marketing, webinárt, someone hogy who ő challenges olyan, me to mint grow every single day. Somebody who a network questions, marketing Elon everything Muskja. we do and Hát make most sure we think about everything from a very dynamic pattern. And I'm so excited that I've had a nagyon-nagyon chance to lelkes walk with vagyok, this hogy individual for the last 13 veled months dolgozhatom because it's helped me az grow, elmúlt it's helped me develop, 13 it's helped me become hónapban, a better leader, a mert better jobb thinker, vezetővé a better váltam person, ezáltal, a better jobb upline. emberi, jobb, Overall, I'm a better person today jobban than máshogy when I came here gondolkodom, jobb 13, upline 14 months lenné ago. So I'm váltam. super blessed. I'm so excited. Nagyon But I need hálás your help, vagyok és guys. I want you lelkes. to think that we're in Csak azt Rome. akarom, At the hogy convention or in Fort Lauderdale úgy, or in már most Atlanta at our elképzeljétek, hogy US itt vagyunk convention. And I Rómában want a you to imagine that convention, we're going to call this speaker up on stage. és So I need you to képzeljétek get el up. azt, hogy And I föl need you to fogom hívni light ezt up the chat az box úriembert a for the man who's színpadra, making és all of this pontosan happen, guys. ugyanígy Light up robbantsátok in the fel a chat box chatboxot for our founder and CEO, az Joshua Zeigel. Thank alapítónkért, you a so much for vezérigazgatónkért, Josh everything you do for us, Végelért. my brother. Köszönjük The mindent, floor amit is yours. csináltál. Show us what you Tiéd a got, my man. színpad. Awesome. I'm here, Ollie. Can you see me and hear me okay? Yes, loud and Itt clear, vagyok, brother. hallottak Can you engem? see my screen as well? Yes, sir. Láthatjátok a Awesome. képet? Well, first off, I just want to welcome you guys all to the webinar, and I want to hand it back to Ali, who always does an incredible Üdvözlök job mindenkit a opening up webinárban, these calls, fantasztikus hosting, and he's munkát just végez a Ali, servant ahogy leader to the elindítja community here at MDC and ezeket a Akashics. You know, one of dolgokat. the things I love most about Nagyon egy Ali, doesn't matter szolgáló what team you're vezetője az in, doesn't matter MDC-nek. how you joined, doesn't matter who Teljesen your mindegy, upline hogy is, this ő a guy is always offline-on vagy willing to nem, bend over ő mindig backwards, give you segít exactly what you need in your mindenkinek. business. And so Mindig thank meg you, tudja Ali, mondani, for all hogy the az kind words you szükséged van said az about me, üzletben. but Köszönöm szépen I a have kemény a ton of munkádat. amazing things to say about you. So let's give Ali just a huge shout out for Fantasztikus dolgokat tudok én everything is he's done mondani for the rólad. community, and really Hogy appreciate it, my friend. mindent, amit teszel So a guys, között. we're really excited for this webinar. This Nagyon is called lelkesek the vagyunk emiatt a NEXTERA. We've webinár got miatt. quite a few updates to Van go egy over on this jó call. pár Like Ali hírünk, said, the amin much át kell mennünk anticipated ezen a Zeus híváson. launch for our crypto trading platform. A We've Zeus-t got is some be fogjuk updates to vezetni, the a crypto MDC trading compensation platformunkat, plan. There's some new a things with content, our back itt office dolgoznak a reporting, kompenzációs tervben, and a I'm really webületában, excited to get all this és nagyon information out to you guys to kick the month nagyon off örülök, of hogy ezt az here infot in June. megosztom veletek. But let Itt me just jön start by saying körülöttem. like a couple things I Először is just hogy want to kezdje address real egy quick. pár There's been a lot dolgot. of noise out there in the Nagyon sok industry, hangzavar and volt mostanában az especially with like iparágban, my personal life, like trying akár az people én személyes struggle életemmel in their personal life. kapcsolatban. It seems like in this industry, people try to use that as a weapon to pull people Úgy out of látszik, companies. hogyha And valakinek I nem just want to tökéletes a address some of személyes the élete, noise akkor out azt there. There's been all these eszközként, rumors that fegyverként MDC is használják shutting ellene. down. Not true. Mindenki I'm here. olyan I'm híreket mondanak, excited. hogy az MDC bezár, Been all these rumors that rengeteg pletyka we're volt, merging with other companies. hogy Also not más true. cégekkel We're here on our webinar. We've got all összevonnak these exciting minket, ez updates sem for the field. igaz. So I just wanted to put a rest to those rumors. Like, we're very Szeretném, excited about the future. We're going ezeket nowhere. a And pletykák I believe menni there's going to menjenek be a végre. massive amount of momentum coming out of Óriási this momentum webinar, especially with all the következik updates ezután a that you guys webinár are going to után see a here. My So Daily thank you guys for your Pulse-ban. support, Köszönöm a all of the amazing támogatásotokat, comments along the köszönöm a way. kommenteteket, And let's kick it off. So first és off, ez we're going to be making a először is shift in MDC, the egy way we promote our változás fog business. történni And as az I've had some time to think about it, talk with our team, talk with a handful of the sok időt leaders, töltöttem ennek we need to be able to kitalálásában, és present beszéltem our a business in a very vezetőkkel. simple and effective way. And so one of the things we're going to start doing is presenting what we feel are 4 pillars of MDC.
DC.
these are like, you know, mindig a négy categories pilléről for beszéltünk somebody a entering into the rendőrségben. business. Like, how do we bring somebody new into the business? And I believe these are the four pillars of the company. One being health. Inside of health and Az wellness, első you know, we pillér feature, az you know, some of üzletének our az top selling egészség. brands, you know, A Hemperks, the XC legerősebb Trim and Beyond brandünk brand. And we've a got some Hempel, az amazing Extreme products that we've manufactured and developed, termékeink and we are going to start vannak, akik focusing more a on gyárak our kidolgoztak. flagship core health and wellness products as a company. Then under Használni wealth fogunk would be the Akashics brand. Making a money from your zászlósaink. phone. Everybody wants to make money from their Másik phone. az a And then under bőség, lifestyle mindenki would be pénzt Dream Trips, tud traveling the world. csinálni a And then telefonjáról. A Marketplace. harmadik az Marketplace stílus, has tons a of new Dream, products, tons of new Dream Tips, brands. And az we're going to élményekkel, az shift the way that utazásokkal, we és sell a brand bucks Marketplace. more as a membership subscription model with brand bucks. So over the next couple of weeks, and especially if you Következő attend some of the hetekben, upcoming MDC events, you'll see some of the következő repositioning of rendezvényeken these pillars, how the láthatod, mit business tudod, gets hogy ezek presented, and then in our ezek a new pilléreknek az PDF or new újrapozícionálását, hogy presentation, hogyan this will be also prezentáljuk az outlined. üzletet. So the goal, guys, is to create, Az a like, cél, I believe the next era for us is a creating következő simplicity in időszakban our business. Simplicity with egyszerűséget our product teszünk az offering, üzletbe. simplicity how Egyszerűbb we legyen a onboard a new termék person into the kínálat, business, egyszerűbb be simplicity lehessen with our behozni új compensation embereket az plan. Like, üzletre, I believe egyszerűbb that's the legyen a theme kompenzációs for us, terv. because that's the future of the industry. Everybody's Mert looking for ez az something iparágnak simple, a something that's jövője, mert easy, mindenki something valami that's egyszerűt duplicatable, keres, and that's ami what we're duplikálható. creating in the company. So Az, just amit wanted to mi share that with you akarunk guys, hozni a just like a look cégben. into the future, how we're going to position the brands, how Így we're going to position these four nézzük a pillars. jövőt, And I fogjuk believe, like, a you know, trendeket this is what people are prezentálni, és looking for. ezen Like, a people are 4 either looking pilléren for better keresztül. health, they're looking Hogyha for more valaki jobb wealth, they're egészséget looking keres, to enrich vagy their life with nagyobb experiences and have a bőséget, vagy lifestyle, or they're az looking to élet just become a stílusán akar shopper. javítani, And these vagy four hogyha pillars will address, you know, egyszerűen all of those vásárolni things. akar a marketplace-en, All ezekre right. fogunk I'm going to figyelni. just roll right into updates because we've got a lot Ráugrok to cover a hírekre, on mert this nagyon sok webinar. So mindenről the kell first beszélnünk update ezen a that I webináron. want to share with you guys Első dolog, amit is we are szeretnék doing veletek a megosztani, promotional campaign for hogy this csinálunk month egy in promóciót, egy Akashics to kampányt az waive the akasban, $29 enrollment fee. hogy Okay, $29 a enrollment fee that 9 every person dolláros pays when they join regisztrációs díjat Akashics is going to be eltöröljük azoknak, waived akik this most month. regisztrálnak But az what's cool about akasba. it is we created a new promotional code system to be able to Csináltunk have this egy work promóciós dynamically on the checkout kódrendszer, by people ami adding a promo lehet code called free entry. So you'll be lehet able after használni, this amikor webinar to go out and fizetnek. promote to your, you know, your team, new customers, people that Hogyha have been on the csapatodnak, fence, az új that if vásárlóknak they enter code free mutatod be entry ezeket, on checkout, it'll give akkor them a tudsz egy ilyen $29 promóciós kódot discount adni and nekik, basically waive amivel your 29 enrollment fee. dollár And so I wanted to kedvezményt show you guys real tudnak quick vásárolni, tehát nem before we lesz move a on. regisztrációs díj. I just want to show you what that's going to look like on the website, Megmutatom, hogy so fog you guys kinézni ez a know where to weboldalon, hogy el direct tudjátok képzelni, your prospects. So when people hogy come to tudjátok the küldeni website, a and by the way, vendégeket. this will go live. This will Ez go live today at 2 p.m. ma, Eastern Standard Time. So if somebody ma puts their information in parti here, idő I'm szerint just going to délután put some 2-kor fog ez életbe random lépni, az info. itthon 8 óra este kb. Give me just a sec here. I just want to show you guys what it's going to look like. Ez így So fog once kinézni. people enter in their information, you'll see there's Amikor this beírják new a section here called promo code. So információikat you'll az be able to emberek, enter akkor free itt lesz entry egy in and új click apply, kocka, and then that'll amiben apply be the tudja $29 írni a discount. promókódot, And you can aminek promote most that jelenleg in az all lesz a neve, hogy countries, all free markets, entry. and I think it's going to be great. We've never Nagyon jó módszer waived it lesz for the ez whole month, so mindig. I think that's going to be really exciting for Töröltük ezt el az all the egész leaders. napra. So throw a message in the chat if you're excited about the enrollment Küldj egy fee being üzenetet a waived chatben, for hogy Akashics for the neked month ezt of tetszik, June. hogy All right, 29 we see some dolláros excitement. Okay, díjat cool. eltöröljük. All right, next update that I want to talk about is Zeus. So I need everybody to put lightning bolt ez a chat or Zeus. lightning bolt emojis in the chat for Zeus. This is something that, you know, we've worked tirelessly integrating into this this platform. Integráltuk I ezt think a it's going to be great platformot. for a lot of the traders in Akashics. I mean, I Nagyon jó personally, lesz az I love Akashex crypto. I tradereknek. think Én it's nagyon like szeretem a the kriptót future személy szerint. of money is Én in úgy digital gondolom, hogy ez a currencies. pénznek, And a digitális whether you're somebody that's devizák, azok looking a to pénznek a become jövője. a
professional trader, a full-time trader, a part-time trader, or if akár, you're akár looking to just rész do like spot trading tradereknek, and akár hold crypto, full-time I tradereknek think this is a jó great way lesz, to akik start and, ez egy start nagyon learning. jó And some indulási of the pont lesz. educators in Akashics, I've Az learned a Akashex lot from edukáltan when it oktatók comes to is élők cryptocurrencies. lesznek ott And a because of what I've learned platformon. from some of the educators, I've been able Nagyon to sokat build a crypto tanultunk az portfolio and oktatóktól become a more familiar with the kriptoportfólióval different assets. kapcsolatban, And a you'll hear in különböző a little bit from Armin, one of our eszközökkel top crypto kapcsolatban. educators, who's going to talk more about this platform. But I'm excited for Zeus Trader. Like I want to trade like a Nagyon-nagyon god, and I lelkes kind of vagyok, feel like it's like úgy tudsz the trédelni, crypto mint egy gods are the ones isten, that mint egy created kriptoisten, this crypto universe. And a I feel like everybody that's in kriptouniverzumnak az Akashics, if you're istene. doing forex trading or you're Hogyha trading csináltál már indices or forex any of these other vagy assets, bármi más coming over to crypto is like a whole new world. And again, I think it's an hogyha áttérsz amazing a skill kriptóra, set ez egy teljesen that más világ everybody lesz. should learn. And why should people choose Zeus Trader? Miért It's built for választják speed, az EU built for tradert az clarity, emberek? control. It Nagyon has gyors, spot and futures átlátható trading és in one place. So kontrollálható. what I've seen in some of the Ott és crypto platforms out futures there, like some trading platforms is are good van just for egy holding helyen. crypto. Like you can Van get a olyan cold storage platform, ahol wallet. csak You tartani can tudod use that a platform to like tudod, buy and walletként hold, tudod or some of használni. the bigger ones out Vagy there, vannak you can olyan use, their nagyok, platform akik, to buy and hold. But then there are some platforms that you can use for futures trading. It's been hard to csak find futures trading a platform le that lehet has both of them in használni. one. This platform has a very clean Ez egy nagyon interface. tiszta It works on interfészel mobile, works on működő desktop, and it's going to have tools for every platform, level of mobilról trader. és And then on the laptopról Akashic side, is működik. Armin, who you're going to hear from, has put Az together Ármitól an amazing crypto fogjátok academy. So hallani people who are interested in getting into információkat, crypto egy can kripto go through his akadémiát is academy, összerakott learn how to erre. use the platforms, learn how to, Megtörténő, hogyan make your tudod a first crypto platformot trade or buy your használni, first coin. And hogyan tudod megvenni I'm akár az very első excited to coinjaidat. launch that Nagyon lelkes academy vagyok, as hogy ezt well. el So tudjuk the indítani. crypto add-on to A Akashics is $49 a month. extra költsége ennek az új It creates kriptó 25 in területnek BV, az and that 49 gets a user full dollár, access to tehát all of the havonta features az 25 inside of évig Zeus. This fog will go live jelenteni. today Ez at is ma 2 p.m. elindul. Eastern Standard Time. So a Nagyságrendileg este couple hours from annyi now, időnk, this szóval will go live, and you'll see it on the front end láthatjátok of majd a Mary Akashics. Choice website. Then we are also launching our gold membership, which we El talked fogjuk about on, elindítjuk I ezt a believe, our last monthly arany vagy call, maybe gold the call before tagságot, that. amiről már Everybody's korábban been waiting for the beszéltünk. gold membership. So the way that gold works is it's $2,999. It creates 2999 1,500 in dollár, volume, 1 year access to the 900 BV Akashics membership, forgalom, $200 worth of brand bucks. egy év And this one akasság actually comes with tagság, a 700 leadership dollár cruise, brandbucks, which you'll és see all of the ebben details on the website. I'll show you exactly what it's going egy to look vezetői like hajó in a minute. It comes with a 200K trading challenge, 4 lesz, levels of check egy matching, a 200 new compensation ezer plan, and dolláros access trade to challenge, the crypto strategies with és Zeus. benne lesznek So a packed with value. This is like over stratégiák, $5,000 in value. szinten You're getting a matching cruise for ahhoz. two. I mean, right A there, that's a két couple személy thousand részére dollars lesz plus, Akashics is like a $14.99. And the akasságszat, hogyha value is definitely megnézed, akkor there ez with this membership. 1499, So this will hogyha a also hajó be going járát live leszámolod, akkor az today is at 2 egy, p.m. Eastern egy több Standard mint Time. 1000 dolláros However, I do want lenni. to point out that there's only 100 spaces available on this 100, particular cruise. So ezen a the vezetői first 100 hajónkon gold csak memberships that 100 we hely sell, van. Az after we első sell those, 100 we have to turn gold the membership tagságot, amit off for a eladunk, period of time until we get the next az cruise első ready, and then 600 we can turn eladás után the gold membership le kell back on. zárnunk So ezt if you're a somebody that's like, hey, csomagot, I'm all in, majd I'm going, utána I'll be később there at the megnyitjuk, amikor cruise, lesz I egy need újabb access to all vezetői of this, is. then make sure you get it like right at 2 o'clock, because there's Ha been biztosan akarsz like benne a lenni, lot hogy of ezt people meg waiting tudod for this venni, over the last akkor, 60 days, and I akkor do feel like it's gonna parti idő sell out szerint pretty quick. 2 So órakor figyelj this arra, will also hogy be going live reagorjál erre a here csomagra. shortly. And obviously, the Zeus platform is included with the gold membership for the whole year. So with that said, guys, I want to bring up our first benne lesz egész évre speaker ebbe az arany, that this arany guy I've got a lot of tagságba. respect for. I got to hang out with him in Toronto. He's Torontóban amazing when it comes to crypto, volt super egy következő knowledgeable. He's going to be one of the prezentálóval, featured óriási strategies tiszteletem on the van platform, and also he'll irányában. be leading
the Ő Crypto fogja Academy vezetni in a the Akashic kriptoakadémiát, back office. az So let's give it up for Akash Armin, our fearless crypto leader. köszönjük And Armin, maybe you Armin, could just tell people like what's your perspective bátor right now on crypto? vezetőnket, Why should everybody get in for this? What's ez happening in the crypto market, and how do you most see a this like kriptovilágban unfolding? miért kéne mindenkinek ráugrania erre a témára? Check, check. Can you guys hear me well? Can you guys see me 4K? Are we good? Perfect. Amazing. So first of all, I want to say thank you Először to is our CEO, Mr. Josh Zwickel. szeretnék In the köszönetet past mondani 2 to 3 years, he's worked CEO-nak, day in, day out George to make sure we Zwegelnek have a smooth az experience elmúlt with this partnership. Ali, on the két-három other hand, hónapért. same thing. Maddie, same thing. And all these other leaders. And Ugyanez I van want a you guys to köztük understand Alira és Nyugatira the is. reason we came up with this was a few things. And I'm gonna Az clarify oka every annak, couple hogy items. ebbe But belekezdtünk. before we get into Zeus, in regards to Akashic's Krypton Academy, you guys want to see what the outline is, how it looks? You guys Nem want to see? szeretnétek látni, hogy hogy néz ki? Boss, Megmutathatom? can I have access to? Okay, amazing. So this, guys, is a full A to Z Krypton Academy that I have put together. Z, These are hát az separate így videos, obviously. Now this goes from beginners. akadémia. Itt van természetesen a kezdőknek, akik semmit nem ért a kriptóról. Understanding how to take trades, and then understanding technical analysis, Utána a strategies, technikai trade analízis, secrets. I've done stratégiák, psychology training. So this is a a full pszichológiáról. masterclass I've taken the past 7 years, and whatever I've Ez learned, az elmúlt put it together 7 in this évnek az class összefoglalása. Ez to egy understand. master So this is going to be fully certification. available for you guys in your Crypto Ez Academy mindannyian section. számára That's lehet. number one. You all like Ott. that? Ez tetszik ez nektek? That's cool. I agree. I agree. So that's number one. Number two is you all have seen the trades that we have been posting, yes? Láttátok You all have azokat a seen the trédeket, trades that amiket I've been posztoltuk posting in the Akashic's community channel. az Akashex.com And you all see I post in the past week since we have had the chat active. I've been posting our entries. Once we take profit, I post a screenshot. Én And I képen just want to show you guys voltam azt, hogy mikor lépjél what your copy be. trading is going to look like. All right? Megmutatom, hogy a copy trade az hogy fog The kinézni. last trades I've taken, this is the P&L. Obviously, past performance does not guarantee future gains. Természetesen az elmúlt egy időszak Like, nem and this 3 tells me something. mutatja meg, hogy mi történik a jövőben So biztosan. here's what it looks like. In the Ez az, past 7 ahogy days, nekem az every elmúlt single trade that I've sent out to you guys. Okay, minus $5, $2,000, $1,000, $500, $1300, $200, $1000, okay. $4000. So this is just the past 7 days. Ez csak az elmúlt 7 nap. Understand? And all these trades have been shared with you guys. És Now, minden the issue we have, trédet mutattam and let nektek. me know if I'm right. The issue we have is a lot of people are like, Armin, you tell us to buy and hold coins, and we try to find. Sok embernek az a problémája, hogy megmondod, hogy vegyük meg és tartjuk. Then you tell us every exchange Meg has kell a találni, hogy different hol tudom én azt megvenni, különböző költségek vannak. Is that not the reason why a lot of you guys have not jumped into crypto? Really? Nagyon sokan emiatt nem ugrottak rá a kriptóra. That's the reason, right? So we were like, how can we put all of this in one place? How can we make sure people can buy and hold, invest in crypto? People can trade crypto by themselves. Az emberek így tudnak... And also, how cool would it be if they could automatically copy every single trader? Understand one thing, az embereknek nem kell mostantól arra figyelniük, hogy megtalálják ezeket a platformokat, és megértsék a költségeket, hanem csak egy kattintással lemásolják a trédet. Throughout hundreds of traders to make sure we give you guys Az elmúlt 4 hónapban több száz trédet, hogy csináltunk. És ez a legtördülékenyebb utazást jelenti. In a lot of countries in Middle East, Europe, States. Nagyon sok trader van Európában és a Közel-Keleten. We will work as traders day in and day out to do our part. Egész nap, éjjel-nappal fogunk dolgozni, mi traderek, hogy sikert hozzunk létre. So, that's basically my part. I'm not gonna take it long. Nem fogom sokáig tartani az én részem. I'm excited to work. Ennyit akartam mondani, nagyon lelkes vagyok az EU-szal kapcsolatban, az Akashex-re.
Awesome, Akasex-el. Armin. Well, thank you for Köszönjük, Armin, obviously you've also nagyszerű. put in a lot of work and Nagyon sok helped munkát out tettél ebbe tremendously with bele, és óriási the crypto segítség voltál platform. So what I want to számunkra. do now is just bring Ali up for a few minutes to Szerintem also talk Alit egy about pár Zeus pillanatra because Ali is fölhívom, incredibly hogy Ali knowledgeable beszéljen with not a just Forex platformról, and indices nem csak a and different types of Forex-el trading styles, but also kapcsolatban, crypto, like from hanem a talking kriptóval to him, kapcsolatban is, masterminding with nagy him, a hearing tudása. all of his experience that he's had and his Elmondja, hogy knowledge on the milyen different tapasztalata platforms volt out az there has elmúlt been incredible. időszakban. So Ali, just come on for a few minutes, talk Gyere about egy pár why you're percre, excited és about mondd crypto el, hogy and miért what vagy this lelkes means for the emiatt. Akashics Mit community, jelent ez az because Akasex közösség you've been saying for a számára? while, hey, we should get into crypto. Hey, we should get into crypto. We should have a crypto academy. We should do a crypto product. Now it's finally here. So give us your Nagyon takes on sokan it, and mondták, then hogy after you're done, we'll go kriptoterméket, into the comp kriptoakadémiát, plan and some of the other kriptoszolgáltatást kéne csinálnunk. announcements. Na most ez itt van. Awesome. Mondd, Well, hogy first miért of fontos all, szerinted Armin, ez. thank you, bro, so much. I truly Nagyon appreciate szépen the work köszönjük, that you've done. Armin. You know, Armin came in shortly after I got started here in Armin egy Akashex, and kicsivel you know, utánam he's very much a csatlakozott az frustrated Akasexhez. participant for crypto, and we worked very hard to kind of get to this point, and none of it would have been Nagyon possible keményen without dolgoztunk, hogy us. So eljussunk erre guys, I'm a not going to take up too pontra. much time here on this part, so I'm just going to dive right into it. I Én nem started akarok sok my időt crypto eltölteni journey ezzel a in the crypto résszel, space. And this de was miért back in kellene beszélni a 2016 kripto when Bitcoin was like 3 grand back then, and you know, területre? watched it go all the way to like $19,800. And when I saw that, I knew that this was the future. And you know, some people don't know this, but the reason why crypto is so powerful, A okay, kriptó if you're azért brand annyira new on this call, I want you to erőteljes, understand that crypto is all about creating power for the people. It's mert arról szól, completely hogy az emberek kezébe decentralized. erőt It runs on a adjanak. blockchain. No Decentralizált. single entity owns or controls it, Nincs, unlike many of nincs these olyan, layer 2s or layer 3s that are out nem, there. nem valaki It's completely birtokolja banking ezt. that's unbanked, right? So Ez as the olyan, world olyan built bankolás, amihez nem its tartoznak protocol, bankok. and now most people have smartphones. So És now a people legtöbb all embernek around van the world who okostelefonja, és can't az go egész to a bank világon to get a bank account in, rengeteg you know, ember van, Central aki nem Asia tud or Africa bank or Latin America, számlát wherever, nyitni, even in akár the Latin US. Amerikában, Afrikában, Now you Ázsiában, have de the még az digital Egyesült computer, and it's Államokban is. also going to put you in a position És egy where olyan your pozícióba assets that fog you're banking with, egy olyan pozícióba fog hozni téged, hogy nincs diamonds are szükséged so bankokra. expensive is because the people who run the diamond industry strategically keep diamonds out of circulation Például a so that the gyémántok is price azért stays stable. drágák, mert azok, akik a You have to gyémántipart understand that there's vezetik, not azok an unlimited amount of stratégiailag bitcoins out there. So whenever we elérhetetlenné talk teszik about egy Bitcoin gyémántokat. hitting $250,000 a coin, $500,000 a coin. Again, És past profits eljön, do not amikor egy predict bitcoin cryptocurrency. This eléri isn't a financial advice, but the tudom én, reason why they're 250 ezer saying dollár, this fél is because millió there's dollár, only tehát a nem egy finite pénzügyi amount of that asset out there. So how does the average tanácsadás person get számodra, started in crypto today when Bitcoin's 100, de 500, de ez egy $10,000? nagyon jó And that's exactly what Zeus időpont will do. arra That's még why I'm mindig, super amikor excited a about this, 110 ezer because the dollár people környékén who van a don't know the bitcoin, hogy information beszállj, that I mert know or not az Armin EUSZ meg knows fog has tanítani the erre. opportunity to come in and actually get a piece of the pie while using a Tehát system megtanít arra az that EUSZ makes téged, hogy things hogyan lépjél be a absolutely piacra, easy és and easy. And I will say, guys, a I've known saját Armin for szeletedet 4 hogyan years. vedd ki I a followed a lot of his tortából. crypto trades over the last, 10 months. And, I've been able to almost triple my portfolio from Az my initial elmúlt investment from him. 10 hónap When I alatt started taking meg his trades back háromszoroztam in majdnem a October or maybe portfóliómat. September of last year, I can't remember. But the first list that he gave me of 10 assets, I mean, they blew up. Josh made a grip of money with that as Amit például well. az Ármin And now, mondott like, nekem, I don't have to azt worry közt, hogy mit about vegyek meg, azok egyszerűen doing this shit the simple ways, felrobbantak. putting my phone on do not disturb, Azt figuring mondja, out which assets that he wants me to buy, figuring out the entry price, the strike price, all this stuff. Now I could just deposit my capital nekem, into Zeus, nekem nagyon oda kellett which I figyelnem a trust, kripto and if trédekre, a telefonomat ne zavarj üzemmódba tettem, hogy, I can hogy just, rá, sit tehát, back hogy and chill. So I'm megértsem a super excited belépő, about this, guys. Really belépő exciting stuff. Again, guys, összegeket if és you a are különböző not well beállításokat, de versed most in már crypto, egy the gomnyomással el Crypto fogom tudni Academy ezt that Armin is intézni. making, I'm going to help with a few of the videos, guys, just so we could throw some different angles at you. But this is going to help you guys ezzel really a understand, because kripto akadémiával, amit az when I Ármin understood összerakott, crypto and I actually started én meg tudom understanding the érteni az egész fundamentals of crypto, kriptót, which projects az are going to grow, what alapokat, not to take milyen advantage of, projektek you fognak become Armin. nőni. And that's the goal here, Te guys. ezzel Either Árminnál you fogsz go, set it, válni. forget it, or you could become the Armin that you've always wanted Tehát to be. So I appreciate you arra guys. tudod tenni, Get és into nem this membership. foglalkozni It's vele, vagy super te fun. magad Again, Árminnál you fogsz don't want to tudni miss out on válni. your chance to get started with this wave. Armin, thank you so much. I appreciate Nagyon you, szépen bro. köszönjük, Super Ármin, excited azt, to hogy partner ezt together. létrehoztad Josh, számunkra.
Now it's time to blow the socks off our affiliates, guys. If you are ready, fired up and excited, drop some money bags, some money emojis. Hogyha lelkes vagy, akkor tegyél a chatbe pénzes zsákemócsikat. I'm super excited for what's about to happen. Nagyon lelkes vagyok azzal kapcsolatban, ami most történik. Josh, I'll pass it back to you, brother. Minden cég egyszerűen az akar, tehát majd MDC Thank akar you for that, lenni. Ali. Yeah, so just to kind of wrap all that up, guys. Zeus is going to go live today at 2 o'clock, and so a couple Zeus things I want to point out is élővé if you válik already este purchased an 8-kor. Akashic's Hogyha annual az membership, éves tagságod just wait megvan az 24 to Akashex-ben, 48 hours because you'll akkor várjál automatically see 24-48 crypto trading órát, in your Akashic's back office. mert akkor az Akashex We webirodátban told ez people last el month tudod that, ezt hey, buy an kérni. annual membership and you'll have Tudtuk access to az Zeus elmúlt when it hónapban goes az live. embereknek, So hogy if you vegyétek already élő, tehát purchased éves an annual tagságot, membership during mert the akkor az promotion Zeus, we ran, you'll see it Zeus-t in el your fogjátok back tudni office érni. within 24 to 48 hours. If you're on a monthly membership Hogyha right now, havi you can just simply tagságod add van on most, the akkor Zeus egy add-on for an extra, extra $49 a month. extra Or 49 if you want to dollárért meg upgrade tudod and venni buy ezt, the gold membership vagy meg tudod to get venni Akashics for the akár a year Gold plus all the other tagságot is, és benefits, akkor az you're able Akashex to do és that as a well. And I Zeus want to egy show you guys szintre what megy it's going lesz. to look like Meg on the így fog ez website. So kinézni when a people come to the weboldalon. website, again, this is going to go live today in a Ez few hours ma from lesz now. élő. You'll see there's the regular monthly Itt van membership, a there's normál the havi annual membership, előfizetés, and itt there's az now the éves gold pack előfizetés, membership. If itt az they click on view aranycsomag. details, Hogyha a it részleteket spells out megnézed, here what they're getting, including the akkor itt cruise, what lesz happens on the cruise minden, each amit day, megkapnak ezzel the dates for it as kapcsolatban. well. And it lists that this is a double occupancy trip. So Itt van, hogy again, ez is there's két going fő to be 100 számára of these lesz az available. I út. recommend getting your gold pack membership today. It'll Én probably azt sell out javaslom today, neked, and then we'll hogy have to ma pull it szerezd down meg and ezt then add a a new Gold cruise and then put it csomagodat, back vagy up. Gold tagságodat. But when people go to click the monthly membership, Hogyha it'll drop down rákattint the az ability a to bundle in továbbiakra, crypto akkor trading össze here. So lehet you can just hozni click add to a cart. And then don't crypto forget again that tradinggel, today we'll have a és free ne entry so felejtsd people can get a el, $29 hogy discount most, off the mostantól ingyen van enrollment fee. Now, ebben a when hónapban somebody a purchases regisztrációs the díj. Zeus add-on Hogyha in valaki the megveszi a Akashics Zeus back office, there's a new Extrát, és section belép called crypto trading. az Akashex It'll ask you for webirodájába, your akkor ott email lesz that you'll a use Crypto at Zeus Trading. and your password. Once you enter in that information and Amikor you beírtad a click submit, jelszavadat, it'll call the API connection, and then akkor az this apikon, page a will appear here API-val where you can enable and köti disable a Zeus-t, the copy trading features inside the és Zeus akkor a platform. copy trade This funkció section az here will also működik. be where the Krypton Academy videos Itt display. So fogjátok látni a we're Krypton working with videókat Armin to is. get all of that uploaded. That'll also appear here Az in that Armin section. So if videóit you fel bought fogjuk the ide Zeus tölteni, add-on és or if you mindent have meg fogsz access, tudni találni itt. you'll see the Academy videos Az and the akadémia ability videókat is to látni fogod. enable, disable. Okay, with that said, yeah, let's go into some of the new updates, which I'm Folytassuk really az új excited about. híreket. So, let me say this: for a long time in MDC, we've had Nagyon every hosszú network marketing ideje company has az a compensation MDT-ben, plan. mint minden egyes Those are kind of the network rules of marketing the cégnek road volt egy for an affiliate to earn money kompenzációs in the tervük, compensation, ami ugye a So szabályzat anytime arra, you hogy enroll a hogyan new lehet person pénzt into keresni the az business or you affiliate build a team, számára. the compensation plan dictates how people get paid. A And in kompenzációs MDC, terv we've had diktálja azt, one hogy hogyan tudna compensation mindenki plan pénzt really for keresni. the last 11 years. It's gone through Az maybe elmúlt one change, 11 one évben significant körülbelül egy change in változtatás, 11 egy years. egyszerű változtatás I know történt az companies that elmúlt change their 11 comp évben. plan every year. We've Hát only vannak really had cégek, to akik change it minden once. évben megváltoztatják a And kompenzációs tervüket. it's really interesting because over the last 11 years, we've done over 600 million in sales. We've paid out 600 hundreds of millió millions dollárt of dollars csináltunk in the compensation forgalomban, plan. There's been a lot of top ugyanazzal a performers in the kompenzációs industry that tervvel. have come out of MDC that Vannak have olyanok, been in the akik top 100 on business for home. And I would say overall, the megelőzték compensation plan we had was az very MDC-t. successful. But I also know that the industry is changing. De The tudom, hogy industry az is iparág changing really változik. fast. Nagyon And jó as volt a we've kompenzációs brought in a tervük és new wave of sikeres, leaders, I've been de egy working with the új, leaders that have új been vezetők új asking us, hulláma hey, would it be really érkezik, cool to have a compensation plan that's more és nagyon simple, sokan one that's more easy to kérték explain? azt, hogy And sokkal I would say if egyszerűbb I was a kompenzációs critique, tervet that would vezessünk probably be. be the biggest critique I'd have for the current compensation plan in the company is that while it pays out a lot, while there's all these cool payouts from customer mastery bonuses to the global bonus Talán a pool, to all the different ways we
nagyobb this is kifogás az volt, hogy túl sokat fizet a kompenzációs and terv ide-oda, I amoda. see what's happening in the industry where people are craving simplicity. They're craving something Az that's emberek easy to explain. túl And sokféle mód, I bocsánat, feel túl like when I look sokféle at módon fizet a MDC, I look at kompenzációs Aquatics, terv, és I az see that emberek we have könyörögnek azért, a hogy product driven egyszerű legyen opportunity. valami. We have a product that's so good where we Hogy van don't egy have olyan to jó hype opportunity lehetőségünk up és as much termékeink, because we have a product that's getting people results. Whereas tehát olyan other termékeink companies, vannak, I amik az feel like are embereknek opposite, where they eredményeket have hoznak. an opportunity driven product where they have to hype opportunity because their product doesn't work. Vannak olyan So they cégek, ahol sell their a comp plan, they kompenzációs sell their tervet kell opportunity. But even hype-olniuk, if és customers are creating eltitkolniuk, hogy a success with the termék nem product or the top működik. leaders in the company Nekünk don't want to szerencsére use the olyan product, termékünk van, ami they're fine with eredményeket just selling hoz. opportunity. And so as I talk with the Nagyon leaders, sokan as I looked at the boldogak, comp plan, vagy I was thinking, you know úgy what? Well, dolgoznak, hogy csak az üzletet what if not only értékesítik, we hogy could have nem a product beszélnek a driven opportunity, a product termékükről. that works, a product that Mi lenne, validates, hogyha a product olyan that we could put on the shelf kompenzációs tervet pound for hoznánk pound and létre, say, hey, amit these szintén guys have öröm the next legyen product. prezentálni But what if we could be egyszerűen. just as good or if not better with the comp plan? What if our Tehát a opportunity is termékek is stronger than eredményt those hoznak. guys? We Nagyon, could run nagyon right through them. We've got a better öröm a product, a termékeket better comp prezentálni, plan. mert, And so mert is how do we do könnyű, that, right? How do mert we do egyszerűen that in the eredményt comp plan? produkálnak. And the Mi key lenne, to it, hogyha I a think, mi goes back tervünk to is what I olyan said at the lenne? beginning, is simplicity. It just És has to be amit én simple mondtam az and elején easy is, for hogy the average person egyszerűnek to kell come in and lennie. say, A hey, teljesen if I átlagos do ember is, aki XYZ, csatlakozik, az I'm megértse. going to be Ha at megcsinálom ezt az $5,000 a month. XY I'm going to feladatot, be akkor at megkapok mondjuk $500 a month, $5000 vagy right? I'm going to be $500, at $1,000 a month. And if it vagy can just be $1000. simple and easy, Nagyon and if we can egyszerűnek kell increase the lennie. frequency of payouts, És hogyha I a think we can crush the kifizetéseknek a competition. And so that was frekvenciáját, the tehát goal a in this gyorsaságát new version of the comp plan. And megemeljük, meanwhile, akkor don't az say, még hey Josh, erőteljesebbé teszi. let's do this or that Az, with the hogy a vezetők compensation folyamatosan plan. azt mondták, hogy gyors, I was csináljunk also egy doing frissítést, consulting for other network marketing companies through my tech company and konzultációkat is helping csináltam companies más redesign their network comp marketing plans cégeknek, and a, helping them a, stress test és their comp látom, hogy plans. And mások it hogyan was very hozzák létre a inspiring, and it saját led me kompotervüket. wanting to make a 2.0 version of the MDC comp plan. So Ez we're going to vezetett get right into it. arra, hogy a A couple 2.0-as things is verzióját this kihúzzam compensation plan a is going kompenzációs to go tervünknek. live today. Ez Okay, mától but the fog monthly élni. commissions are going for last month are going to be ran on the current, or I'll say old, comp plan. So A havi whatever the jutalékok volume was fizetése last month gets az paid még az on a régi the kompterv version you szerint guys are fog used to, működni. and going forward, because it's a new És month and it's mostantól, fresh, mivel ez egy új this is going to hónap, be ez friss, ez the new lesz comp az plan. új kompterv. So at the beginning of the comp plan, there's a letter from myself. You'll be Az able to see elején ott this lesz in egy the PDF. levél tőlem, Just talking PDF-ben. about how you can build a My Daily Choice business. This is a unique opportunity. Have all the tools that you need Ez to Mind grow Choice your üzletről business. fog And nothing has beszélni. changed at all to our user types in MDC. Nem People are joining as an változottak a affiliate. felhasználó People are joining verziók, as a lesznek customer. affiliate-ek, If you're és joining lesznek as an affiliate, you can vásárlók. earn commissions for referring others. If you join as a customer, you can earn, free product for Tehát referring ez others. ugyanúgy az Then affiliate-ek we added this elég a vásárlók this visual. terméket I think tudnak this is a really kapni. nice visual for the comp plan that just Ez shows egy that this jó is a hybrid of vizualizációja a a binary and kompenzációs a tervnek, hogy ez unilevel, egy and hibrid, inside of the bináris és unilevel, unilevel there's kompenzációs fast start terv. bonuses, check Lesz matching, and ugye rank fast maintenance start bonuses, bónusz, and then the binary matching is where you're going to bónusz, receive és your a binary megtartási commission. So we bónusz, just illetve a added this bináris visual to make it bónusz. easy, Hozzáadtuk ezt a easy for people to vizuális understand. megjelenítést, hogy az Then embereknek the first payout megérteni. that is quite different than what we've had Az before első is now lesz called a fast start eléggé bonus. különbözni fog So abban, in amit the old eddig plan, megszokhattuk, az a we fast had start bónusz lesz. basically two front-end bonuses. One was called customer Két ilyen acquisition. The other one was gyors called bónuszunk jumpstart volt. bonuses. Az egyik a Those are now jumpstart bónusz volt, a combined másik pedig into this a payout, which is bevőkoborzó a fast start bonus. So bónusz. both new affiliates and new customers Mind count az új in this affiliate-ekért fast és start az új bonus. And what's vásárlókért is exciting ez a is fast this is start the bónusz first time lesz. we've ever done this as a company, but this is Most on a csináljuk ezt daily pay. először, So hogy you ez can egy sign napi somebody up kifizetés and lesz. it's paid out on Hogyha a ma daily beregisztrálsz pay. valakit, So we've never akkor had this before. I naponta lesz started kifizetve. building this out for other network marketing companies, and Más network marketing the cégek számára psychology of hoztam daily pay is létre really high when ezt you can't be My a Daily Choice. You got to technológiailag have some form of
daily pay. És utána And for átgondoltam, hogy rewarding, miért ne it's like lehetne már instant Joyce-nak is gratification. If somebody ilyen signs formái somebody up and the kifizetési, hogy next napi day szinten they're fizessünk, getting hogy paid. valakit And regisztrálsz ma, és so the way másnap that this megkapja a is going to work jutalékot. is Úgy fog ez you join the működni, hogy business and you ha start, beregisztrálsz egy building a céghez, team or you're signing up elkezdesz customers. csapatot What you építeni, did the vagy previous föl, day gets paid the next day. hogyha valamit az egyik I nap believe megcsináltál, azt a at másik nap o'clock is the kifizetjük. schedule right now, but whatever you did yesterday gets paid out the following day. And I think this is going to be a huge deal for the Ez egy company. Again, we've óriási never had dolog lesz anything like this cég before. számára. Now, to make it simple, we've Hogy changed egyszerű a lot of legyen, things in the comp plan. We've changed the names of nagyon the sokat ranks. We've változtatunk a changed the way that komperben, people enter into the business. So the first two megváltoztatjuk, hogy ranks hogyan to enter into MDC, everybody's going lehet crazy in the chat. csatlakozni. The first way to enter in is what we call silver, and the next way is gold. That's kind of like Van egy builder and silver és egy director, gold builder, director, regisztrációs executive. Silver is like lehetőség. 50 points. If somebody joins at 50 points, they Ha have 50 one level ponttal of csatlakozik valaki, daily akkor egy five-star szintből bonuses. kapja ezt. And then gold is like 100 points. So if Ha you're on an 100 ponttal Akashic csatlakozik valaki, membership, akkor you have aranyként 100 két points. You're szintből getting two kapja levels of daily pay. So a here's the napi way kifizetést. that this payout works. Ez úgy You know, működik. in the current plan, there's like this weird 80-20 split. Put a comment A in the chat jelenlegi if you're tired komperben of van the egy 80-20 20-as split, because of how 80 confusing it százalékos is to megosztás. explain, like 80%, Ki az, akinek elege van 80% of ennek this az counts here. elmagyarázásából? So we changed this to be 50-50 because it's simple math. Everybody can 50-50 explain százalékra like 50-50. változtattuk. So if you sign somebody up for Ha valakit 100 points, regisztrálsz, mondjuk 50 100 counts to ponttal, this, 50 counts to binary, and then 100% 50 pont of the a Fast pre-orders Start bónuszba of lesz both kifizetve, customers 50 that are dollárra a doing this counts binárisban. into the binary. So it's super easy to explain to people. It's Nagyon like, egyszerű hey, everybody's elmagyarázni. first order 50-50, Az everybody's első reorder rendelés 100% 50-50 százalék into the megosztás, binary. And a második being that this is a rendeléstől daily pay, I 100 think it's really százalék hot megy a because what's going to binárisba. happen is you're going to see people in your team, especially your recruiters, they're going to be going a lot harder because they're going to want bigger, bigger daily pay, bonuses. And just an example, like to explain how this works, if you enrolled somebody at Hogyha 100 valakit points beregisztrál personally, 100 ponttal 50 személyesen, volume counts in this payout, so you receive a $25 50, commission. The upline gets 25 $12.50, and the százalék, rest of the volume is 25 being dollár paid out in jutalékot the kapsz, binary. So that's how the és a first maradék payout 50 works. százalék a And pontoknak a these are now binárisban lesz called fast start kifizetve. bonuses that are paid daily. Okay. Hopefully you guys are excited about that. We've never had a daily pay before, and I think it's going to be huge for the Reméljük, hogy company. lelkesek vagytok emiatt, And mert then még the sosem next volt payout napi is going to be the binary, kifizetésünk. and we're changing the binary A from a binárist monthly is schedule to kifizetjük, a weekly megváltoztattuk a schedule, havi which was something that the fizetésből a leaders heti have all asked for. kifizetésbe. Everybody's been asking for a binary that pays weekly. Minden Instead of vezető getting már one azt kérte, big hogy check hetente fizessen a the next bináris month, terv. you're getting a weekly check along the way, so that helps people just get paid Ez faster. segít az So this embereknek coupled abban, hogy with the daily gyorsabban pay hozzájutnak a is even pénzekhöz. hotter because everybody's getting that daily check, and then it's like boom, Mindenki they have the megkapja a weekly check, napi and then the following week kifizetését, they get és their a daily következő checks, and héten már boom, they get megkapja a heti their weekly kifizetését. check. So there's just going to be payout notifications really all the time because of the daily pay. Ez azt jelenti, hogy a in the binary. kifizetési And so jelzések these azok are the new names of the folyamatosan ranks. We érkezni went with fognak. silver, gold, platinum, Ezek lesznek sapphire, a ruby, szinteknek a blue diamond, black neve. diamond, elite ambassador, royal ambassador, crown ambassador, Silver, and Gold, legend. Platinum, Zafir, The Ruby, reason why I wanted to Diamond, change the names of Gyémánt, the Kék ranks Gyémánt, was Fekete because Gyémánt, Elite a lot Ambassador, of Royal people over Crown. the last 10 plus years, Az elmúlt 10 every time they évben, hit a rank, whether it's mindig, 5K, 10K, hogyha or volt 5K-s, 25K, 10K, 25K, psychologically they feel like they should be making $25,000 a month. I know valamiért that úgy sounds érezték, hogy crazy to 25 do ezer dollárt kell 25,000 in volume csinálniuk. and expect the company to pay 100% of the volume back to the person, but that's for some reason what people think is that they're going to be Valamiért úgy paid érezték az 10K emberek, a month hogy or 25K a month for ennyi, hitting these ranks. So hogy we changed ennyit the names of the ranks. elértük, And I like these. ezért I like megváltoztattuk these a ranks. nevét
a my first network szinteknek, hogy marketing ne azt company that I higgyék was az in, emberek, hogy ami a my goal neve, was to annyit hit blue fognak diamond, and keresni. that was one of the top ranks. And when I hit it, it was like the greatest day ever. But Ja, amikor in például this egy másik comp cégben én plan, elértem you can a look Diamond at szintet, az volt the a legjobb customer life napom. payouts are 12% if somebody comes in as a silver, and then it's Hogyha valaki 15% all the silverként way up to csatlakozik, az 20%. 12%, And we goldként also changed the 5%, binary qualifications as well. és megváltoztattuk a I bináris never really liked the kvalifikációkat. 40 and then the 90, and then you need like Nagyon szerettem a 300 or less for leg. I 40-90 was kind of tired of that, pontokat, and I wanted to make it just really simple, where it's és just 50, egyszerűbbé akartam, 100, hogy and 100. So you only need 50-100-100 to have a personal order of kvalifikáció. 50, although everybody's going to have 100 because they're going to want to be Mind, paid at least as a gold and get 15% in the elég comp lenne plan. 50 But the pontos only saját one rendelés left is, at de mindenki 100 was úgyis when I hit 100, 100 pontos boom, your fog saját binary magának qualified. csinálni, mert And so one goldként left, one akarják right, majd, hogy gives us, kifizessék. if you do it this way and you're a gold, you'd be getting $15 per person at 100 points Hogyha in aranyként, your binary. vagy And akkor again, úgy is these are paid out számolhatsz, hogy minden weekly. egyes ember You can után earn 11 anywhere from dollárt kapsz, $100 akinek a week megvan all the way az up to aktivitása. $250,000 a week in the comp Maximum plan 250 000 dollárt for fizetünk egy binary commissions héten that are paid weekly. a Okay. bináris Now, jutalékban. so a couple things I want to point out. Egy pár dologról még szeretnék One of the beszélni. benefits of what we did with the jumpstart bonuses Amit is csináltunk a there was a lot of money being Jumpstart-tal, paid out on the front end of the comp plan. So with the 80-20 split, nagyon-nagyon because sok pénzt 80% ki of lett that fizetve volume a Compterfnek was az paid out on elején, the front amikor még a end, there was less 80-20%-os arány volume volt. inside of the binary because again, a És lot of new kevesebb volt signups, a 80% is forgalom a counting to the binárisban, front end. So that was the first mert issue. And the 80% second volt issue is in the azonnal jutalékban fizettünk. customer reorders, only 50% of the customer volume was counting to the binary. So És leaders például were a kind of vevőknek is hamstrung csak a az little 50 bit with vagy a how much was keves, being nem paid a out on the teljes front end, but vásárlásra also in the számítva back a end if you're building a binárisban. big customer business. And so that one change of restructuring the fast start, I feel like Ez balances the comp plan out most more, a fast where startnak a people can have a módosítása úgy binary érzem, check with hogy ki more fogja customer volumes counting egyensúlyozni there, and a, then the front end is magát a more jutalékrendszert. manageable, more fair, makes a lot more sense. People Az usually only első work with their jutalékot is level 1 to level 2 anyway, sokkal so jobban having a lehet majd 7 level comp menedzselni, plan és now sokkal doesn't fairebb really make lesznek. that much sense. So I think that was a super smart change. And then Szerintem ez egy nagyon because okos there's more változtatás volume in the volt. check matching, we had to adjust the way that the check matching bonuses work. So we still wanted to have check matching because it's a És big part akartuk, of hogy the current maradjon comp plan, but matching we had to bónusz, mert ez egy adjust nagyon the fontos way that része a it gets paid out kompenzációs to tervnek. offset how much more volume is coming into the binary from És customers. So azzal in is this azt figyelembe kellett vennünk, new hogy check mennyivel több matching bonus, forgalom this is fog bejönni also now paid a weekly. binárisba. Okay, it's not Ez is paid monthly, it's hetente on a lesz weekly cycle, kifizetve. so you're going to get your binary check with your check matching paid weekly, Tehát a and this bináris pays jutalékkal együtt a 5 matching levels, bónuszt is meg 10% fogod level 1, kapni. 8% level 2, Maximum 5% 5 level 3, mélységből. 3% level 4, and 1% on level 5. And you can 10, see 8, 5, 3, you can 1 see here százalékban. oh, I messed up screen. I messed up screen Elrontottam a sharing. One képernyőt. sec. You can see here that you can make up to $50,000 a week at the top rank. Heti szinten, a legmagasabb szinten 50 000 I'm very dollárt excited keresni. for check matching as well. I know that Nagyon lelkes this vagyok is a a big matching part of bónusz miatt the is. building strategy for a lot of the leaders Nagyon sok vezetőnek ez in az építkezési Now, stratégiája. we wanted to also do something different with ranks because right now in MDC, somebody hits a rank and they Hogyha get this valaki big elér egy one-time szintet, rank akkor bonus. kap egy But then nagy when it comes egyszeri to like the szintbónuszt, residual of maintaining a rank, és it's very utána confusing what somebody's going to get az paid embereknek elég in the comp megzavaró, plan. And again, hogy if we're sokkal going for kisebb simplicity, and if we're going for passzív something that's jövedelem azután, duplicatable, hogyha and if we're megtartják going for ezt a something that's szintet. easy to Nem explain to the duplikálható, team, és we nem have to könnyen be able elmagyarázható a to quickly csapatnak. tell somebody what they're going to Gyorsan is make at each el rank kell tudni in the comp magyarázni, plan. hogy mennyi So pénzt fog we keresni also valaki put az together útkomterben. a rank maintenance program that's Egy új also paid szintmegtartási weekly as bónuszt hoztunk well. létre. We've never had that before for achieving a rank. So the way it works is rank is still going to be
calculated on a monthly Ez is basis. So from havi month to szinten month, we lesz check everybody's rank. So whatever kalkulálva. rank you earned, let's say in January, you would get paid the next 4 weekly bonuses in February, in February for what you achieved in January. Whatever I Február, achieve in amit February, I'll elérsz pay the next four januárban, weekly az alapján bonuses leszel for what I kifizetve got in februárban, amit elérsz February and februárban, March. az alapján And leszel so the kifizetve first rank of the company márciusban. is platinum. That's Az like the első az equivalent a of being a platinum 1K. szint. And if Az olyan, somebody mintha achieves 1K that rank, it's like lennél. boom, they start getting $25 a week. Elkezdenek Sapphire is 25 dollárt kapni the equivalent of hetente. hitting like 5K. Now they're earning $50 a Hogyha week. a Zafir Ruby az, hogyha is 5K like the equivalent of lennél, doing az 50 10K. dollárt Now kezd they're el at, kapni hetente. A Ruby az olyan, mint hogyha 175 a 10K week, an extra lenne. $500 a month. And then Ö, it goes to 375 a week, to És 750 a akkor, week, hogyha már to Ruby valaki, 1,000 akkor a már week, 500 dollárt 2,500 kap a week, egy hónapban. 5,000 a week, 10,000 a week, all the way up Utána to 375, $25,000 a week. 755, 1000, So 2500, now 1000 think of it dollár this way. hetente We have pluszban. a daily pay on Van fast starts egy napi when we bring kifizetésünk somebody a new into the business. Faststartból, Then we have a weekly utána van egy on rank heti maintenance. Then we have a kifizetésünk weekly on the binary, and a we have a weekly binárisból, on a check matching matching. And so bónuszból. to summarize all of that, I feel like Befoglaljam, not én úgy only gondolom, do we hogy have a nem better csak product, but now we jobb have a better termékeink comp plan lesznek, and hanem sokkal jobb opportunity to kompenzációs run tervünk through és these other companies lehetőségünk because van, it's mint incredibly a easy cégnek, just mert looking at nagyon-nagyon this slide egyszerű. to show Ha ezt people megnézed, a ezt a hypothetical, like here's how much you can táblázatot, make hogy at each hipotetikusan rank. mennyit tudsz There's keresni. no confusion now. Nincsen most It's már like if I'm trying to help somebody félreértésre hit, okot adó dolog. 10K a month, I know exactly what rank to tell them Hogyha to tudom, hit. hogy 10 If 000 dollárt I akarok havonta keresni, want to akkor help pontosan somebody tudom, hit melyik szinten 100K a kell month, or lennem. 57K a month, or 28K a month, or 12K, or 6K, Hogyha 12 I can 000 show vagy them this chart. 28 Now, 000 akarok keresni this egy does not hónapban, include weekly check matching or fast start bonuses. This is just binary and rank maintenance, but ez, you could take this és slide, you could show it ez to your team, a you táblázat could do csak a some, binárisról dream és a building and goal címtartási building with your bónuszról szól. organization, and be able to really like, take your business to the next level. So my goal in all of this, guys, is to help everybody hit at least diamond. I want to Én nekem az a create célom, hogy 1,000 mindenki legalább diamonds egy diamond with this comp szintet plan, and to elérjen, kick off the gyémánt month of szintet June elérjen, és with the new ezért, comp hogyha plan. a Anybody who új hits the rank of komptervel, diamond aki in the month eléri of a June is going to gyémánt earn an szintet extra $1,500 júniusban, bonus 1500 in this dollár extra bónuszt fog kapni. current month of June. So if Ez you're, ebben a hónapban, not a diamond júniusban. yet, you come in, Hogyha nem you vagy hit the rank még of diamond, you get an diamond, extra akkor csináld meg, $1,500 és akkor most ez on pluszban top of your 1500 regular dollár commissions. And jutalékot again, my kapsz. goal is to break 1,000 diamonds in the Nekem company. az a célom, hogy By 1000 breaking 1,000 új diamonds, that means gyémánt we're legyen doing a $25 cégben. million a month in sales. I think Az that's azt jelenti, hogy a great 25 target to millió hit. dollár And I couldn't be more sales. excited about rolling out this new comp plan for everybody. So with that said, I want to bring up just a few speakers to talk about the Ezt comp szeretném plan, and befejezni, then és we chat átadni some egy pár updates like this, and then vezetőnek we'll a kick the webinar színpadot. off. So first, I want to bring Először Matthew is Thayer szeretném up, who's bemutatni a nektek super, Mati he's a Taylor, super affiliate in aki the current super affiliate, comp plan, which a would be like a jelenlegi, loyal egy régi ambassador in kompenzációs this terv comp plan. alapján. But Maddie was instrumental, and I masterminded a lot with him Nagyon sokat about what some of the leaders mastermindoltunk were looking Mattivel for in is, terms of weekly pay, daily pay. akár We a went back and heti, forth, napi especially the kifizetésekkel last couple of weeks. kapcsolatban. Ez But főleg az also elmúlt just pár a guy héten. that's always in the trenches with his team, building, doing. He Ő is already egy olyan made a srác, comp aki plan folyamatosan training a video. csapatával He's already been on épít, calls with all his top leaders, and folyamatosan he's az just a ő great top dude. So Maddie, if you're vezetőivel there, vagyok come on, just tell us hívásban. what your excitement is with the comp plan, and then Mondd el, hogy mit gondolsz ezzel a komputerrel kapcsolatban. First and foremost, Josh, thank you so much for Először is putting all nagyon that work szépen in. köszönöm. I know that you did not get up from your computer, like you said, for like Tudom, 10 hogy days straight. 10 Just napon working on this keresztül thing fel sem built, álltál a and you truly géped wanted to bring elől, the best of the best, mert a to this legjobbnak company. You wanted to legjobbját make it simple because we akartad both nekünk know that adni. simplicity is going to breed És momentum. az And I want you egyszerűség, guys az all tudatot to embert fog realize something, that bevonzani. this now means that you Ez most guys have azt something that's jelenti, going to be very, very duplicatable, hogy and it's going to valami be nagyon understandable to the duplikálható van a masses. kezünkben And when you put our a product tömegek together számára. with something like this, És hogyha we are egy going to jó terméket impact and hozunk help létre, so egy many ilyen people komptervel all együtt, over annyi the embert world. And tudunk I'm so megszólítani fired up felé. right now because Én annyira my lelkes vagyok first ezzel 6 years in this kapcsolatban, hogy az industry, guys, első I was a 6 part of a évem company where
You know, I just want to give you más, guys as an example because ebben I az want to show you how iparágban, powerful we really have it. My first company that I was a meg part nekem, of hogy did almost mennyire $1 billion in sales. And it was erős, my first teljes volt az company, and you had to egyszerűség, have egy three milliárd left, dolláros cég three volt. right to make $15 a month. Annyit kellett mondani, hogy hármat In jobbra, our hármat balra, hogy compensation plan 1500 now, dollárt you can have keressél. one left, one right, Hogyha and you can jobbat, make egyet $15 a jobbra, month residual income, guys. And if you don't know egyet what jobbra, residual egyet income balra, is, és it is the best way to 15 make money. dollár Because just imagine passzív if you had jövedelmet tudsz enough money keresni. coming in every single month Úgyhogy in residual income that was higher than your bills, your expenses, in elég your passzív lifestyle, jövedelem jön be a you would be able to have pénztárcádba, freedom, hogy right? kifizetsz a You'd be able to go on számláidat, the vacations that you'd want. You'd be able életstílusodat, to spend akkor time mindent with your létre tudsz family. You'd be hozni, able to amit csak to akarsz. A live life családoddal in peace. tudod That's az what we're időt after here. tölteni. And now you guys have a Békéd compensation plan lesz. that you guys can get Ezzel a started today, kompenzációs tervvel, and you know your goal. ami ma You know what you kezdődik, és need to tudod, do. hogyha You have tudod to a have one célodat, left, one akkor right, and csak you have annyit kell a $15 a fejedben month coming tartani, in hogy egy residual jobbra, egy every single balra month 15 on dollár just the binary. passzív jövedelmet Josh made jelent that super számodra. simple. Now Nagyon all you have to do is egyszerűvé just tette drive ezt a depth down Josh. one side, drive depth down the other side, Ez guys. annyit kell You're getting csinálnod, paid. hogy And the great mélyre thing, and this makes it építsd a so jobb simple, we're gonna lábad, have mélyre so építsd a many bal lábadat, diamonds és annyi inside of this company, gyémánt guys. fog Drop a diamond in the chat if születni you're going ebben a diamond in the month of cégben. June. I don't know if you guys caught that, but there's a $1,500 bonus Azt just akarom, hogy for megértsétek, hogy going van diamond. 1500 dollár extra bónusz Now, I don't arra, know about you guys, but hogy I know egyszerűen csak érd el a gyémánt szint. everybody in this chat has an opportunity to go do that. And if Mindenki you go ebben a hit chatben diamond, there's some other van incentives. We lehetősége, have hogy Tulum coming up in megcsinálja ezt. August. Itt van You get on, augusztusban if a you want to Tulumi get on that trip utazás, and get qualified for that trip, go diamond. You know, get és on that trip with us. But gyere, Josh, thank you legyél so much, man, for gyémánt, this csináld meg compensation velünk plan. ezt You a made it Tulumi so simple now utazást. for us to go out there and crush this thing and really Nagyon have the egyszerűvé ability to tetted Josh explain how ezzel, we will get hogy paid meg in tudjuk such a csinálni ezt az simple egészet. and easy way. Nagyon-nagyon So egyszerű Josh, I'll pass it lesz back to you. But ezzel. yeah, thank you so much, man. I appreciate you. And let's go create 1,000 diamonds. Awesome, Maddie. Well, thanks again for all of your help with the comp Köszönjük plan and az just, egész getting feedback segítségedet. from you and your leaders. Watching the chat explode, everybody wants to be Láttam, hogy diamond. I think minden I've fölrobbant seen a at least chat, mindenki 1,000 azt írja, comments hogy of Diamond, hogy people wanting to go láttam diamond, legalább so 1000 that's kommentet. awesome. Next person I want to bring up, guys, Következő, akivel is the akit szeretnék legendary bemutatni Robert Hollis. nektek, This guy, Robert Hollis. has helped tons of people become Rengeteg multimillionaires embert in the segített network hozzá marketing ahhoz, industry. hogy He's made like multimilliómos over legyen a $50 network million marketing himself iparágban. in network marketing. But one of his companies that, he had his biggest run in had a comp plan like this with a weekly pay on the Volt egy binary. olyan cég, ahol And a really legnagyobb excited for you sikerét guys to érti el, just hear his hogy heti és perspective. napi And, kifizetések voltak. he's been somebody that has been in MDC for a long time now. Nagyon He's régóta itt seen van the old, he's MDC-ben. seen the new, Látta a he's seen régit, what's látta happened az in his újat, business as he látja, hogy embraces mi a történik Cauchix az or digital or physical üzletében, or brand a bucks. fizikai And I'd termékekkel, love a for you guys to just brandvax-szal, hear from him as well. So a Robert, if you're there, just come on, give us your digitális thoughts, and then termékekkel. we'll go right into events after this. Well, thank you very much, Josh. The first thing that I Köszönöm, got to Josh. tell each and every one of you is Mindenkinek azt kell that, mondani, it's who you follow that's the attól key. függ, hogy ki, az a kulcs, When hogy I kit met követ. Josh, I just Amikor én know a one Josh-t, thing, is I know what he did Josh-sal before he találkoztam, egy created dolgot MDC, tudtam. and I know what he's done since he's been in MDC. And one of the things that a Tudom, lot hogy of mit people get csinált azelőtt, scared of mielőtt az is MDC-t change. elindította, és hogy Every mit time csinált that Josh azóta. changes, Minden and egyes gets alkalom, what amikor I a Josh call valamit ahead of the megváltoztat, pack, right? So there's always people ő, that are ő following. előrébb And then jár there's egy people that are lépéssel. setting the bar. You know what I Ő, mean? ő So nem csak we are eléri the a bar. szintet, hanem We ő are the határozza meg deal. a So when szinteket. Josh does things and I Amikor go out to a the Josh world, létrehoz valamit, 38 years in this industry and és share it, már láttam a it's always 38 éven alatt incredible sok to mindent be ebben az the first iparágban. person, the first group of people that are setting the bar that Az forces első companies to make a embercsoport, aki move. valamit csinál, They az force ja, them to azt make a move. határozza meg, hogy So hol, I milyen believe in szintek Josh Wago. vannak. It's like there's a lot of people out there right Szerintem now that are starting the new thing. I'm telling you what, új ladies and dolgokat gentlemen, hoznak I létre. don't like being a guinea pig. Én nem szeretek ugrabugráló lenni. Unfortunately for me, I've been involved in companies that were startups only because, Én the person that I actually voltam was working with startup decided to cégekben, start their own company. But mert valaki please nagyon listen lelkes to me, volt, hogy elindítsa a saját the cégét. skills and the confidence that you have to be an affiliate for Teljesen a más company versus a készségekre van CEO of the szükséged company. egy elindításához, mint egy affiliate-nek. deals in my whole
MLM experience, network marketing experience, is when one of the top leaders of a company decided that they could be a CEO. Hogy az egyik top vezetője a cégnek úgy dönt, hogy ő akár CEO is tudni. Listen to me. You got to put in that 10,000 hours. So one day you decide, hey, I'm going to be an Egy affiliate, készséget, hogy I'm gonna make mesterővé millions, legyen, and then I'm going to be a CEO. óra That gyakorlás doesn't kell. happen Tudod, like hogy mennyi kell ahhoz, hogy egy jó CEO legyél, egy jó vezetőigazgató legyél? Do you know what the most deadly phrase in the world is? Tudod, hogy mi a leghalálosabb kifejezés a világon? With AI and everything that's changing and how Hogy fast az it's egyetlen changing. biztos az a változás. Nézd meg, az AI hogy változtat meg dolgokat. Nem a trendet nézni kell, hanem benne kell menned, és ki kell használnod a trendet. Made me understand. A Watch the trend. mentoraim folyamatosan azt mondták, hogy figyeld a trendeket. Én nem tudok semmit kriptóról, semmit, nulla, amit tudok róla. Tudod, hogy mit tudok róla? The current presidents or the current leaders Akár in other szereted, akár countries, nem, they de a jelenlegi vezetők és elnökök hisznek a kriptóból. from other countries that all of a sudden stop the government from hurting crypto, and now they're stepping into crypto. Right? So I watched, I'm old. És a vezetők, az államok vezetői nem bántják mostantól a kriptót, hanem támogatják. If the leaders of the country promoting crypto, and then they tell everyone to stop putting legal and regulations and crazy stuff on crypto. It's like vezető azt támogatja a kriptót, és azt mondja, hogy ne tegyenek rá irreális szabályokat. 60 million people that are somehow 600 millió ember valahogyan már részese a kriptónak. Én szeretnék annyit tudni, mint Armin vagy Meti, mert ők már az elején járnak a játéknak. And I don't know if some of you caught on. For you people that don't understand, tap and trade, I had to be available for all the taps. If I understand this correctly, now that I'm getting involved in Zeus, I can tap one time. Igen, és tehát, hogyha ezt jól értem, akkor az Zeus, hogy olyan, mint a tap to trade, és rá kell egyszer kattintanom, és megtörténik az, mint hogyha a tap to trade-del egész nap nyomogatnám. Do you know that used to be in the Kodak theater? But Kodak turned around like this and went, we're not going digital. That's just a fad. That ain't gonna happen. Emlékezz rá, hogy meg volt a Kodak, és folyamatosan azt mondta, hogy mi nem leszünk digitálisak. És ők csődbe mentek, mert nem hittek a digitális érában, nem hittek a digitális gépekben. Nem akarsz egy blockbuster lenni, nem akarsz Kodak lenni. Josh making the decisions in every area of his life right now. Minden egyes részében az életében. That if I follow his leadership, az megbizonyosítás számomra, hogyha én őt követem, mint vezető, hogy jól teszem. For the last 7 years, I can't imagine. $2 millió kerestünk a Terivel, hogy őt követtük. And the last thing I would like to share, everyone, is what? People keep saying it's comp plans. People keep saying it's emberek azt mondják, hogy kontervek, termékek, vagy szolgáltatások. Tudod mit? Tudod, hogy én miért kerestem ennyi pénzt, és miért tudtam ennyi embernek segíteni? Mert ez az emberekről szól, ez az üzlet. Ez arról szól, hogy hogyan érezzék magukat az emberek. És én azt figyelem, fear, uncertainty, doubt. Never in the history a pénzügyi területen az embereknek kétsége van, félelme van. Az emberek félnek a jövőtől. You know what I mean? What's going to happen with the IRS? I don't know what's going to happen.
Nem tudod, one hogy thing right now when történik. you reach out to people and say, hey, listen, if there was a Tudod, simple way for you to learn how to van egy capitalize egyszerű on módja trend annak, hogy, to generate some extra hogyan income for használd you ki and a your family, trendeket, would you be hogy interested pénzre in most a saját taking a look? magadnak és a I don't have to családodnak. understand all this thing. Nem All kell I nekem have ez to mindent understand is my értenem. goal is to Azt help én csak a people saját imagine a better célomat kell future for them and megértenem, azt, themselves. hogy nekem az And a Josh célom, has hogy az done this for me embereknek for over 7 years. jobb So when jövőt some of you adjak. see people leaving right now, És hogyha azt látod, hogy az understand emberek this. elmennek, Documentation figyeld, beats a conversation. dokumentáció az Before you fontosabb, follow mint a duma. somebody, Hogyha why not követsz just very valakit, simply say, hey, can I see your hogyha követsz last 3 valakit, months of deposits? kérdezd meg, hogy az My elmúlt mentors 3 told me this hónapnak a 38 years depoziteit ago, mutasd and meg. that's what's made me catch trend after trend after trend, És trend after ezzel tudtam a trend. trendeket meglovagolni, trendek után. It's like, hey, can I see your deposits for the last 90 days? Mindig megkérdeztem, Because hogy a lot of megnéztem you don't know a this. banki Most of the depozitjaidat az people elmúlt that are 90 leaving one napból. company and going to another Hogyha valaki hasn't egyik worked cégből in their elmegy a previous company for the másikból, last couple of years. az azt jelenti, hogy az elmúlt The időszakban reason that people dolgoztak. leave is because they're not Emberek doing what they're supposed to be doing to elmennek, earn az azt jelenti, income. hogy nem csinálják azt, amit That's as simple kellene, as hogy it pénzt is. keressenek. So it's easy for them to leave when they're not making any income. How Nagyon many people egyszerű do you think számukra would you leave a elmenni company úgy, hogy right nem now keresnek if you're semmit. making over $10,000 a month? Elmennél, hogyha több mint $10,000 keresnél? It's like, hey, Havonta? I was making 50 grand a month and I decided to leave. Nincs olyan, tehát No. nincs olyan, hogy keresek $50,000 és So believe, if you don't hogy believe in elmegyek. Josh, believe in the people that are following him. When you look at Tehát, all ha nem these hiszel leaders, Joshnak, akkor nézd meg az embert, hogy John's ki going to come követik up next. őt. You know, stop looking at who's leaving and look at who's Ne arra figyelj, staying. hogy ki az, aki elmegy, hanem azt figyeld meg, hogy So ki I marad believe és in you. miért. I know you can do this. You know, Én go hiszek benne, along tudom, with hogy this meg and tudod make history. csinálni. Because those És that don't are going to történelmet wish fogunk they ezzel did. You're going to csinálni. get sick and tired of hearing about Zeus. És So mindenki Josh, back to you, and thank you all the leaders that were on here. rosszul lesz, már annyit fog a Zeusról Awesome, hallani. Rob. Let's give it up for Robert, man. That guy always brings the energy, always brings Robert the mindig heat. hozza az Throw some energiát. fire emojis Egy pár tűz in the emojit chat. dobjatok be a Robert is chatbe, king. I köszönjük saw a meg couple people say a legend, Robertnek. but absolutely agree with what Nagyon everybody's saying. egyetértek vele. And yeah, Robert, thanks for all you've done. I mean, he's Köszönök been in the mindent, business amit for a long time. He's megtettél. made Nagyon régóta over itt vagy $5 velünk. million in Most már commissions. több mint $5 He's millió rode the dollárt wave. He's kerestél. seen the good, the bad, the ugly, Láttad a all the jót, a rosszat, changes. And I'm minden excited for his változást, organization and és this nagyon next chapter lelkes vagyok in az the új company. Next person I want fejezetét. to bring up is Akivel még szeretnék John bemutatni, Haremza, who just John like Robert Haremza, got started in the olyan, mint industry at a young age, and Robert, this guy has hit a nagyon home run fiatalon in almost kezdte el ezt az every iparágot. network marketing company that he's been in. He's earned, I Nagyon think, over sikeres volt minden $30 egyes million network marketing in cégben. the industry. Maybe it's a little bit Azt higher mondta, than that, 3 but millió dollárnál John's tartom, amit incredible. He keresett has ebből az an amazing place iparágból. in Vegas that he brings all, you know, he opens up his home to a lot of the leaders, Egy even leaders fantasztikus that just want to plug in helyen because lakik they're in Vegas. Vegasban, megnyitja az But he's been otthonát a a huge vezetői supporter. előtt, He's also ott the reason üdvözli why I met őket. Matthew Thayer when you know, John Miatt introduced találkoztam me to Matt Matthew, and he Taylorrel came is, in and obviously blew up the digital side of the business. But just és an amazing man. This felrobbantotta a guy is so digitális részét supportive to ennek his az team. üzletnek. He's always investing in his team. Nagyon He's just a great guy. He's legend in támogató the a space, and I csapatával would love for him to kapcsolatban. just come on and say a few words as well. So John, if you're there, És we'd love to hear from you, my mondja pár friend. gondolatot. Okay, yeah, fantastic. Yeah, thank you, Josh. And Köszönöm, first off, I Josh. just want to, thank you and congratulate you for being not Szeretnék complacent, gratulálni just kind of neked, settling in, but being forward thinking. At my hogy stage előre of my life, in my gondolkozol. career, Az 36 én years, having been involved in 36 éve vagyok business ebben az and iparágban. networking, and I don't want to, gamble on a chance, right? I was Nem akarok looking when I founded NECA szerencséjátékozni. 2.5 years ago. I was 2,5 looking évvel for ezelőtt rock solid döntöttem itt, infrastructure, right? hogy ide jövök, the és way én egy this company is run, in my betonbiztos 36 years, infrastruktúrát I've never kerestem. seen a company run as well as És what láttam John's olyan doing céget, ami with ennyire right jól now. lett It volna gives me vezetve. the confidence for the longevity, and that's where wealth is created in this Ezért van industry, nekem guys. It's through magabiztosságom abban, longevity. hogy, It's not, hogy jumping hosszú ship and távú jumping, lesz but it's az through együttműködés. longevity.
And over my 36 years, yes, I've been with 4 other companies, and I've Igen, mert 4 cégben voltam az elmúlt been 36 part of évben. every single company that I've been involved in. So part of that, I think, is just understanding the elements necessary for success, right? Every company Értem made azt, up hogy of a like five sikernek core milyen elements, right? The company, the elemei product, vannak. the compensation, the A timing, cég, and the time a support. termék, a And as I look at kompenzációs those terv, 5 elements, every single element is in place here with my daily minden, choice, minden, right? tehát And minden I can egyes tell you elem, also, amire guys, szükség van, I've az had helyén tremendous van a My success Daily in every Choice-ban. company I've been with, and I've been able to participate in Én, windows of momentum where a én lot volt of my szerencsém fortunes részt been venni made. a And guys, Momentum that's what I feel right ablakokban, now is Momentum we are időszakokban. entering this new era És of az biztos MDC. vagyok benne, hogy We're most entering an lépünk be era az of MDC-nek az momentum, új and the key to that momentum írájába, is és most recognizing it hozzuk and létre a taking action, because Momentumot when azzal, momentum hogyha most occurs, cselekszünk. it magnifies and Ez multiplies úgy egy everybody's mágnesként fog effort, right? működni, But the és, key to really és, catching it és is what you do tükrözni fogja before that mindenkinek momentum a saját occurs, right? erőfeszítését. And that's where we are right now. This thing is about ready to absolutely Ez, go crazy. I mean, ez I a look dolog at hamarosan fölrobban, és I'm ötlet excited lesz, about ami the new itt comp lesz. plan. Nagyon lelkes Clearly, vagyok az új it's kampterv much miatt és az simpler, EOS miatt. clearer across the board for everybody. But from a crypto standpoint, let me say this: if you are Kripto not involved oldalról, in crypto, hogyha nem get vagy a your head kriptóban, out of the sand, right? Crypto is a part of our life, and the more you can learn and már az understand, the életünk more we része. can pull Ha a together kriptóban in the nem back veszel részt, office and akkor egy really ősközület that vagy. crypto academy. I mean, you guys need to Kripto embrace it. Take akadémiában advantage szó of it. szerint meg I got tudsz tanulni involved, mindent, amire just szükséged buying van. crypto, about 4 years ago. Én csak All I did is buy. venni kezdtem a kriptót 4 And évvel. sometimes my account is, way up, and other times it pulls back, and then it Láttam, hogy goes ez way a back up, and then it számlám pulls back, sokszor and I just buy and meglódul, hold, utána okay? Because I megint believe in lentebb the ment. long-term future. But the ability to do this copy wallet, and Az, be hogy able a to copy trade-et tudjuk potentially csinálni, capitalize on all that az, fluctuation. hogy So I ezeken don't understand the crypto azt jelenti, hogy market ezekben well a enough to buy the highs, mozgásokból pénzt buy the kihozni lows, saját sell it when it's high, magadnak. buy, sell. But to be able to, literally have somebody like Armin in your back pocket, link your wallet És once, and az, be hogy able to egy olyan participate ember, in all mint that az Ármin, volatility tudsz taking place in the a crypto world, zsebedben tartani, I tell you, I think that's going to be our ez, very most exciting product that we have, szerintem a especially in the wealth legsikeresebb termékünk category that lesz. Josh described. So just super, super excited about everything, Nagyon-nagyon guys. We lelkes got vagyok events coming emiatt. up. And all I'll tell you about events is, if you look at anyone, in the MDC, in the industry of network marketing, the Tudok people that bárkit a make the network money are at marketingben, the events, right? And that's the bottom line. So ez you need to a make that rendes, de hogyha decision bárki to think, what do I pénzt really csinál want ebben out az of this? iparágban, aki And jól keres, to az ott van a say, rendezvények. and the thing that I've learned is the people that need events the most are the ones that don't go, right? Azok az And the embereknek, people azoknak az embereknek van a go to legjobban events are szüksége the people that make rendezvényre, the akik money. So you just need to nincsenek ott. decide what you really want. I can tell you from my background, being, Én a hátteremben maintenance meg person tudom making mondani, $90 an hour. My dad was a janitor at a high school. My mom worked in a dog food factory. I barely graduated at high school, and this industry, partnering with the alig right tudtam company like we have in leérettségizni, az Financial Choice anyukám to egy believe gyárban anyone dolgozott. to Ha really nekem take sikerült, the akkor biztos experience. lehet benne, hogy So, bárkit is Josh, with sikerült that, appreciate ebben you az very much. Thanks iparágban. for everything you do. Köszönjük Just mindent, continue amit to értünk excel and össze, make the George, opportunity, make the product offering, hogy make sure everything that we létrehoztad have azt a just lehetőséget, a continually to work and munkatervet, make it a better. So appreciate termékkínálatot. it. Appreciate all of the other leadership and Köszönöm everyone in the mindenkinek, company. So with that, Josh, back to you. és ezzel visszatérünk Thank you, hozzá. John. You absolutely crushed it. I love hearing from John, and this Köszönöm, guy's got so much John, experience in the szeretek industry. He's az got ő an amazing gondolatait is organization. hallgatni, de So nagyon sok tapasztalata van just neki is wanna ebben az hand it back to iparágban. John. Guys, I got a couple more slides I'm going to show you, and then we Van have még our egy last pár speaker. szlájd, amit szeretnék nektek And then we'll megmutatni. wrap this thing up. I know we're going a little bit over, but there's been a lot of Hogy information. túl vagyunk John már az quickly időn, de touched nagyon on sok events, and I just want to információnk volt. reiterate what he said. Don't miss these events. Ezt Don't miss these events. ismételném, Under amit a no John circumstance mondott, hogy ne should you hagyd ki not attend soha these events. egy If you're going to be rendezvényt there at sem. these events, book your ticket before they get sold out, especially with all Vedd this meg a jegyedet, excitement that we mielőtt have right elfogy. now. I believe we're going to start filling these events quickly, and the first Biztos one to vagyok make benne, hogy a azzal a note of lelkesedéssel, is ami most körülvesz Saturday, minket, nagyon gyorsan be July fogjuk 4th, tölteni ezeket a Fort termeket. Lauderdale. This Fort is Lauderdale-ben lesz our a Breaking júliusban az Boundaries első event. a You Breaking can buy Boundaries this event regionális for rendezvény. $99 with
brand bucks, or you can get Bandbox that regular price, which $99, vagy a is normál áron $149. 1400 We're vagy getting ready to put our speaker 149 flyer out. There's some amazing dynamic speakers that are going to be at this event. Nagyon So you don't dinamikus, want to miss this. fantasztikus Connect with the top meg. leaders in MDC. Get Hogy powerful ne hagyd ki strategies ezt, about the new comp plan, hogy how az to MDC-nek a top business, vezetőivel be a úgy part of this találkoztunk. amazing future that we're creating in MDC. Jövőt hozunk Here are some létre of the az nearest hotels that you can stay at. MDC-ben. In Ehhez a Fort legközelebb Lauderdale, so you can take szállják a az Elements screenshot Fort of this Lauderdale. slide. And then the next event I want to point out to you is our A következő, convention in amiről Atlanta, szeretnék which is beszélni, az October Atlantai 3rd and 4th. This is our Convention, 9th ami annual október convention. 30-án, You should never 3-án, miss a 4-én convention lesz. in the company. Soha We're ne gonna have hagyd ki under the sea egyetlen egy pool welcome convention. party. You get admission to the biggest aquarium in the United States. There's a farewell dinner, Lesz egy awards, welcome party recognition, a powerful tengercint training, alatt. and so much more that you do Beléphetsz not a want to miss legnagyobb for this akváriumba, convention. az So Egyesült Államok legnagyobb akváriumban. $249 $249 jelenleg, egészen a hónap that's the price right végéig. now. $249 at the door. It's $349. You can scan this QR code. You can also go to helyszínen az $349 lesz. Hogyha beolvasod a QR kódot, akkor megláthatod. Ezek a legközelebbi szállodák. És akkor itt a Róma következik. Two events, one for Két the European rendezvényet szeretnénk business, csinálni, az egyiket az Europe európai follows üzlet global revenue számára. to the US market. Not all the leaders are able to fly over and get Nem visas, mindenki tud passports, Európából and that az sort of USA-ba thing. So utazni. we're headed to Ez egy Rome in két September, rendezvény and then we've got our szeptemberben, Atlanta event. So és if you're utána in the lesz az European atlantai market and you can't rendezvény. make it to the US, this is Hogyha nem tudsz eljönni az event to USA-ba, get to. akkor ez a rendezvény September ugye 6th, mindenképpen ott a product helyen launches, powerful training, lesznek networking, új awards, termékek, recognition. It's tréning, gonna be an amazing elismerés, experience, and the networking, prices are nagyon cheap jó right lesz. now. Az $99 elég early bird olcsó most pricing, jelenleg we'll raise to $99 $149 regular dollár, pricing. majd You a can scan normál this ára $149. QR code to get your tickets, or again go to Ide tudod ezt a QR kódot is olvasni, ahhoz, hogy ndcevents.com, and here are megszerez some of the cégének. nearest hotels. Itt vannak And a you can also use legközelebbi if you have szállodák. a Dream Trips membership, you're able to Hogyha van use Dream your Trips-es portal to get tagságod, the best akkor deals tudsz on the nearest hotel. So make sure you check spórolni your a portal legközelebbi first. szállodákon You is. can get like up to 70-80% off on really nice hotels. 80% is spórolhatsz With egy that said, adott I want to bring szállodának up our szállákon. last speaker before we close. And Mielőtt that's lezárjuk, még egy vezetőt Jefferson's szeretnék bemutatni, 500K nektek affiliate in Jefferson NBC. He's Santos also built a team 500K of couple vezetőt million people in his last az elmúlt venture. Just got to hear everything that was cégében on the egy webinar, so I'm pár excited millió for him to ember come volt a on and hálózatában. say a few words as well. I believe he's on a Pár dream trip right gondolatot now, or maybe osztom just meg, ő got is back from a velünk. dream trip. But Mert Jefferson, if most you're jött there, vissza say a egy few words, Dream and then Trip-ről we'll wrap this éppen. thing up. Thanks, Josh. Appreciate it, my friend. I'm over here in Greece. Yeah, still Vagyok on még the dream trip, man. We're having a Görögországban, blast over here. So, a couple of things, egy just kind of Dream land Trip-en. this plane here. Everyone that just spoke, and Mindenki, aki all the csak leaders that are beszélt, on their team, minden vezető everybody's just knocking it out of the park. You know, Josh, what you're doing with your leadership and continuing to disrupt ourselves to make it better, right? So people can't even folyamatosan get close azért to us, right? törekszik, hogy And then mindent Ali jobbá setting it tegyen. up and talking to us about and his leadership, and then Armin. Aliról is And then beszéltünk, we hogy had milyen Maddie. vezető. All Ott you volt, guys are just minden, amazing leaders, and all of us akivel are coming together like Avengers. találkozol, Then you got Robert Hollis, right? olyan, And then mint we have John Haremza. You guys are amazing. egy szuper, I'm szuperhős happy to be partnered csapat, with you guys, akár but Robert better Hollis yet, és John build the future with you and Haremzával. all of us together. És So mindannyian put some azért hearts vannak, in hogy the a chat jövőt just real veled quick. Just giving love to építsék. everybody that has spoke before. And guys, a Mindenkit couple of things. Number one, szerettem, hogy aki Zeus, előttünk game beszélt. changer, right? A Zeus az egy People megváltoztatja do a network marketing játszmányt. because they want freedom, Network right? And marketingben what do you azért do vannak when az you have emberek, mert freedom? szabadok akarnak You lenni. travel, you hang out with your friends and your family. Being able to Mert lock in utazni and akar, mert a subscribe and have családjával copy akar trading időt going, your tölteni. money's working for you, right? Ebben a Armin and Matthew Ramirez and all of pénzed our érted dolgozik. educators and crypto traders are working for us and all of us together, Az right? Ármin Creating the értünk lifestyle that dolgozik. we all want, right? Azért, hogy azt az And éles then, you know, with the életet add-on hozunk saját and magunknak, amit the price szeretnénk. that Josh has made it, making it affordable for the masses, that's Ez huge, egy olyan right? áron Down with the adja Josh, ami classes, a tömegek right? számára Dine with the elérhető. masses. Wait, if you're down with the classes, you got to sell to the masses, right? And we're doing that. Okay, then the whole compensation plan enhancement Teljes is an kompenzációs terv, enhancement amiről because beszéltünk. Ez egy you look at the fejlesztés. top, Mert the ha middle megnézzük class, and the new people a joining. Okay, legnagyobbakat, it's a important to feed the középkategóriásokat middle és class, újakat, akik and that's what these csatlakoznak. new enhancements have done. Mindenki It helps számára with the leadership, előnyös. and when you take care of the middle class,
The middle class takes care of the new people, and all that hogyha takes a care top of the vezetők leadership that azok paves the way. gondoskodnak a So that's how all középkategóriás these vezetőkről, dots akkor are a connected here, középkategóriások right? is gondoskodni And then fognak we have a these events. újakról. And so you get, És itt vannak a an event is rendezvények. worth 1,000 Zooms, right? Egy rendezvény az 1000 Conversations Zoomnak at the felel bar, meg. at the restaurant, in the hallway sometimes, and Mert on a stage. legfontosabb Get you further, dolgok faster. Here's nagyon what's going to sokszor happen. nem csak Whoever a you have at színpadon these events, hangozzak el, hanem in a Fort folyosókon, a Lauderdale, in Atlanta, vacsoraasztaloknál. okay? Let's say you have Ezért ott kell 10 lenned people there. Rómában It's és going to quadruple within 6 Atlantában. weeks. Why not get 100 people there? Why not get 1,000 people there? That 100 will emberrel, quadruple. 1000 My experience in emberrel. 29 years is that the amount of people you have at a major 9 év event alatt quadruples within 6 látom, weeks, right? Because we're coming out there akik with a ott game vannak a plan, Mach rendezvényen, 3 with our ők hair on képesek fire. arra, hogy And right now, megnézhezzék a here's what the forgalmikat plan 6 is. héten belül. Add the Zeus, right? Add Zeus on there, right? Let everybody know about this. Get them on the recording of this. We're going to continue to Mutassam pitch this mindenkinek thing. ennek But az go diamond felvételét. this month, right? Let's pop a ton of Legyél diamonds. Get that nyilván ebben a $1,500 bonus. hónapban, There's so many hogy people on your megkaphatod team, 1500 and those of you that dolláros are not extra diamond bonuszt. yet, get to diamond. And once you get a Aki még diamond, nem help other diamant, people az get to legyen diamond. az. Don't just think about yourself. Think about everybody on your team that can get to Mindenkire diamond, gondolj. right? And that'll push you way Ne csak beyond magadra, aki, blue hanem diamond, mindenkire, aki a black csapatodban diamond, van. you know, all the other amazing ranks that we have above. And so Tehát we akár have a consistency Diamond, and we Blue have Diamond, Black Diamond és az összes duplication and új speed with this őrület, compensation plan. So ami all I have to say is bevezetünk. this: in my experience of 29 years in this industry, I've never 29 seen a éves compensation tapasztalatom plan ebben az and a iparágban, leadership team and an hogy egy owner kompenzációs that is tervvel és all egy vectored in vezetői the same direction to csapattal, go lightning speed. That's what we're doing az, right now. mindenki egy I'm proud irányba of each and néz, every one of az you. I'm proud of fénysebességgel all fogja the leadership. And repíteni there's a ton a of leaders that lehetőséget. could speak, but they're watching right now, cheering everybody on. We've got so many leaders out there that are making Annyi this vezető possible for van, all of us. akik And so we thank you, we lehetővé love you, we're teszik proud of mindezt you. számunkra. Let's Köszönjük go legend together. mindannyiatoknak. Let's build a legacy together. Let's go diamond and beyond that. And Josh, I'm gonna hand it back to you, buddy. Appreciate you. építsünk örökséget. Awesome. Well, thank you, Jefferson. And I just again Köszönjük, want to thank Jefferson. all the other speakers, Robert Köszönjük Hollis, mindenkinek, aki megszólalt John ezen Herranza, a webináron, Robert Thayer, Hollisnak, Armin, our John crypto Herranzának, trader, Matthew Taylornek, and Ali. Arminnak, Also want to shout out all of the Alinak, interpreters that are on here és köszönöm translating minden into egyes Spanish, into Turkish, fordítónak, into spanyolnak, Portuguese. Thank you guys so much, and I want to thank portugálra, everybody who's attended the webinar. We're going to mindenkinek wrap up köszönöm, here. aki I volt do want ezen to a say that webináron. all these things are scheduled to go live in the next 30 minutes to an hour, A and we've made a következő ton of updates to the back 30-40 office as percben well. ezeknek el Because kell we're already an hour plus indulniuk. over on this webinar, I'm not going to go over every single one of those updates, Nem but fogok there's new minden reporting. There's a fast eltenni, start bonus új tracker where you can riportok track your lesznek, daily lesz pay. egy We've fast cleaned bonus up the back tracker. office. We've gotten rid of a lot of things that are outdated. All of that is going to get Nagyon switched sok over as dolgot well. kivettünk, ami That'll már make your guys' idejét experience. múlt, So with that said, úgyhogy I nagyon love jó all of you. Thank you so élmény much for lesz. attending. And I'll Köszönöm, see hogy you itt guys at the top. voltatok, Let's crush it in és June. találkozunk And a topon. everybody, just to end És the call, nagyon sok sikert. everybody put 1,000 diamonds in the chat. 1,000 diamonds, that's our goal. Mielőtt We want to elindul, reach mielőtt 1,000 befejezzük, mindenki diamonds. írja a chatbe, We want hogy, to hogy help 1000 We want to gyémánt. help 1,000 people Mert 1000 get to embert that szeretnénk level of hozzásegíteni ahhoz, income. hogy elérje Diamond ezt a puts szintet. people at $3,375 a month, not including their weekly check Gyémánt cashing or fast $3375 start dollárt bonuses. So keres, 1,000 diamonds, let's do it átlagban together, keresni fam. ebből And az appreciate you üzletből. guys. We'll see you guys all in the next webinar. Thanks, everybody. Találkozunk a következő webinár. Recording stopped.